Sziasztok, Tamás vagyok, és ez itt a Tom Crafting. Ma ilyen sarokelemet fogunk elkészíteni, ez ilyen téglamintás sarokelem, hungarocából fog készülni. Nem fog túl sokáig tartani. Amennyiben lemaradtál volna a sima téglának a videójáról, akkor kattints erre a linkre, és ott meg tudod azt is nézni. Kezdjünk is hozzá. Úgy fogjuk csinálni, hogy késsel kivágjuk a nagy részét. Mivel sarokelem lesz, és hogy megmaradjon a méret, ezért a 10x5 cm-t meg fogjuk toldani a tégla vastagságával, tehát 1 cm-rel, vagyis 11x6 cm-es sarokelemeket fogunk kivágni, és így fog majd szépen kijönni a tégla sorrendje.